Sziasztok, én Lenny 55 vagyok, és itt van velem Lacka 10-18. Hú, de fejbe lőttem a gyereket. Jaj, Sziasztok! hát ez jó köszönés volt, Lackó. Tudom, de Fél HP haver. nekem full HP van most. Hát jó A neki. gyereket nagyon lövöm. Nagyon lőném, hogyha látnám, hogy hol vagyok. Jó, van, itt voltam. Amúgy nem tudom miért a videókban neked hangosabb a hangod, mint nekem. Tudom, mert én most ilyen jó headsettel vagyok. Én is Amivel jó lehet. headsettel vagyok. De nekem ilyen beszélős headset. Na, A gyereknek levették a HP-ját most. mester. Mindegy. Ott van, én megjöttem gyorsan. Ott lövöm. Micsoda? Légy, menj már oda, én lövöm, te menj oda. Most vagy megöltük, vagy... A gyereket nagyon lövök most, kilőttem. Itt van, látod a gyerek, Léni, diás. Na, Te, ha jött békén Léni, mert lelőlek. ez az objektív hülye gyerekhez. De meglövöm. Na, Lackó, löveld le azt az objektívet, hogy a jó. Megölték! Én öltem meg! Ott van objektív. Nem. Most én megöltem! Bocsika. De meglőttél! Bocsi, de véletlen volt. Megöltem! Menj, ott van a cucca! Ott van a dia, ott van a dia, ott van a dia. Érzem a diát. Érzem. Én menjünk, már ott van 2 diás! Vagy békén a tesó, mert megöllek. Azért is megölöm Léni. Pont jó helyre szorult be nekem. Megint ott van a cucc! Ennyit találtam meg. Megint ott van a cucc, Léni, megöltem. Jó, Lackó, most menj te, mert nekem fél HP-m van. Léni, ott van a dia! Ennyi! Lövöm a gyereket! Nekem most full HP-m van, de Nekem meg fél HP-m csak úgy. nekem meg 1 HP-m. Megöld, de itt van a cuccod. És elmegy. Itt van a gyerek, felszedte a cuccod. Légy gyorsan, gyorsan, itt van a gyerek, elveszi a cuccod. Ott van a cuccod. Ez nem is az én cuccom. De van benne cucc. Aj. Jobb, mint a tied. Hát nem volt, ugye nem jó, bár az enyémben volt dia is. Ja. Jaj, most nincs olyan dia, ennél a gyereknél van, nézd. Ott van rajta a cuccod. A lúzernél. Ide, lopos dög. Na ide is dobálja most már. Dobod ide? Dobd, hogy leöldek egyből. Én megölöm. Légy, menj le egy blokkal lejjebb. Hagyd dobálja ki neked. Gyere csak. Gyere csak, te kis. Add oda neki. Hopp, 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 hopp. Az arcába ettem direkt. Lackó, jóban nem segítesz, köszi. Éppen gyereket ölő. Én lövöm a gyereket. Diás tőlő. Jaj, de jó, szervezet. Várj, itt van, feljött a gyerek, nekem akar pofázni. Nekem pofázik. Hát azt mégse törődtél azzal, amit én akartam. Nekem akar pofázni. Jó van, én... Nekem, mikor én jobban játszok. Léni, megtámadtál. Kiesett a headsetem. Áj! Jó, itt vagyok. Megütöttem a gyereket. Én elütöttem. Itt vagyok, né. Jó van, Lackó, de még mindig nem segítesz nekem. Ezzel segítek, mert ölöm. Mi? Engem már rég megöltek. Én lövöm. Ne gyere fel, te kis lúzer. Lén fél HP-ja van. Ne, Szabika. Megvan, meglőttem. Jó van, lőjed. Egyszer meglőtted. Nem egyszer lőttem ott. Meglőttem. Ott akarod innen, te kis lúzi. Fél HP-m. Ez a gyerek egy hacker. Egy ütésből lövet nekem 8 HP-t. Én ököl lelevettem neked 4-et egyszerre. Hát te azt ebben voltál. Nem, én Megelőtte megütögettek.
Itt volt egy kard. Már csak a bőrdobálja, felveszi a szetted. Felvette a szetted. Igen, nem, ez Szabik, ott van a dia, de azt nehogy felvedd, mert ott van a gyerek. Gyorsan kéne csinálni. Gyorsan. Fenn vagy, ez az. Most utána akkor meg gyorsan, amikor fett voltak. Én már azért nem megyek. Nekem most már kéne cipős. Mert nekem most Tessék, Laszko, ott a cipőd. Ott a cipőd. már itt vannak a gyerekik, félek tőlük. Féles hagy békén, mert félek tőlük. Felvettem az encsis cipőt. Könnyes és 4, ez az. Én is felvettem azt. Egyet felvettem. Pont most akartam odaadni. Sőt, ezek nagyon lúzerek. Hogy velünk akarnak PvP-zni, és tudják, hogy kikapnának tőlünk. Ez már komolyan vének. Hé, ha meglődött tesóm, meghalsz. Te kis 9 éves. Szóljál a kis kineszek, mert megölöm. Jöjjön csak le, Obi-Wan Kenobi, mindjárt agyonütőm azt a nagy Obi-Wan. Muszáj lejönnöm, mert le kell cserélnem, találtam egy diamállást. Mész lén? Hova? Megölni. Laszko, hogy ölnél meg, amikor még te... Lelöktem. Persze, hogy lelökted utánom. Azt most menősködik a te cuccoddal. Fél HP-ja van. Honnan tudod? Elkezdett szaladni. Laszko csak, hogy mondani szokta, hogy ennek PHP van biztos. Hát de nézd meg, itt elesett. Kitérnek el, hogy elesett. Lehet, hogy még full van a HP-ja. Csak nem mert akart már- élni. Honnan? Fuss lén, itt van a magadtól a diás. Lelőttem. Csak mondom, nem az miatt. El is kezdtek PvP-zni már. Te nem segítené nekem? 9 óra. Ki a kis 9? Te szemét. Szerintem én öltelek meg. Obi-Wan. Oks. Én megijedtem. Latko, ne a csítóhalmot kapjál itt nekem videóban. Nekem is fél HP-m van már megint. Ez miatt a hülye gyerek miatt, ez biztos hacker. Mindjárt lejövök én neki kiantolsz, akkor hackelhet tőlem. Ott van olyan sok diaszett lén. What? Elszállt fel a gyerek. És se vette. Wow. Mi a franc? Ott van egy gyerek, ott áll most is menősködik. A gyereket valahogy le kéne lökni, vagy meg kéne ölni, vagy leütni, vagy lessalni. Megpróbálom, csak feljebb menjen, ha ennél a gyereknél van a giant. Meg kellett volna már nyitotnom. Ó, basszus. És 9 éves elég. Na, hát ha nekem jön ez a kis 9 éves, megölöm. Ott van a kiantja. Látom. Valaki dobál. De nem érdekel, mert már van vagy 8-9. Ugye full HP, fél HP, fél HP. Fél HP kell még. A gyerek majdnem nekem jött. Oké, full HP, ez az. Léni, megvan a kedvencem. Én dobtam oda. Üveg. Én dobtam oda. Na, szerencsét van nekem mindig. Lelöktem nagyjából. Fű, de lesebeztem neki. Gyere fel, ide kislány. Kis kicska Mester Fenox. De megölt. Hogy már- Laszko, gyere gyorsan spawnra, mert úgy pár másodpercig van. De nem bírok, mert éppen PvP közepén vagyok. Ó, let's go. Levett egy fél HP-m. Fél HP-m. Ne, megölt. Itt vagyok. Na, ide mellé. Sziasztok, én Lenny Köröt voltam. Itt voltam a Laszka 1018. Sziasztok.